Na most itt csak megkérem a ChatGPT-t, hogy kerüljön rá egy pufi jacky, és már rajta is van. De ha átevezünk oda, hogy tényleg mondjuk akár üzleti területen hol lehet hasznos a ChatGPT-nek ez a képgenerátora, akkor megérkezünk oda, hogy a termékeket, a mockupokat elkészíteni, hát talán soha nem volt még ilyen könnyű. Itt látok egy példát, egy modell line-t generáltattam le, aki egy semleges háttér előtt van fotózva egy nadrág kosztümben. És hát ilyenkor őt el kellene küldeni, átöltözni, hogyha mondjuk egy pufi jacket szeretnénk ráadni, vagy ott hirtelen lecserélni, hogyha ez tényleg egy fotózás lenne. Na most itt csak megkérem a ChatGPT-t, hogy kerüljön rá egy pufi jacky, és már rajta is van. Vagy itt van ez a két kép, láthatjátok, egyiken van egy ilyen kajafotó, amin van egy ilyen zsúfoltabb tányér, és itt van egy ilyen letisztultabb asztalfotó felülről, és kérhetem azt tőle, hogy ezt a két képet ötvözze, és hát ja, helyezze el a letisztultabb felülnézeti képként ezt a zsúfolt tányért.